Köszönöm a szót. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelt konferencia! A tanulmányunk egyik tanulmányunk címe a diszfunkciók az állami energetika és energiajog területein. De mielőtt részletesen foglalkoznánk ezzel a témakörrel vagy tanulmánnyal, engedjenek meg néhány szót az előzőekből, és itt ugye tovább fűzve. A nyilvános titokról szeretnénk beszélni. Jerry Benthamtől tudjuk azt az udvariasan ható idézetet, hogy a közügyekben való titkolózás illetlenség. Ez a tétel még ma is aktuális, bármennyire furcsának tűnik, hiszen bármilyen nem központi kérdés ma az állam számára az illendőség, hogy elfogadjuk azt a tételt, hogy az államnak is lehetnek titkai. Ezek mellett is aktuális lehet ez a kijelentés. Jelen kutatás nem a klasszikus értelemben vagy jogszabályi értelemben vett államtitkok feltárására irányult, sokkal inkább a nyilvános titoknak a rendszerezésére. Mit érthetünk ez alatt? Napjainkra az állam működése olyan bonyolultá vált, akkor a jogszabályi tömeggel, akkor apparátussal dolgozik az állam, hogy kénytelenek vagyunk nap mint nap reflektálni rá, kénytelenek vagyunk feldolgozni az állam működését, kénytelenek vagyunk reflektálni arra, és ha ezt feldolgoztuk, akkor tudunk hiteles és valós információkat közvetíteni magunk számára és a környezetünk számára. Az Energia Control projekt és a jelen konferencia is ezt a célt szolgálja, kicsit struktúrálni a már meglévő és nyilvános információkat, kicsit jobban megismerni ezt a témakört. A kutatás során mi magunk is elcsodálkoztunk azon, hogy milyen bonyolult ez az energetika, mind az igazgatás, mind pedig a jog területén, és hiába foglalkozunk mi is nap mint nap ezzel a témakörrel, rá kellett döbbenjünk arra, hogy csak egy szeletét ismerjük az egésznek, és hogyha az egészet szeretnénk ismerni, legalábbis valamit mondani az egészről, akkor mindenféleképpen nyílt vizsgakkal kell küzdeni, és a nézőpontunkat ki kell tágítani. A projekt tehát arra irányult, és meggyőződésünk az, hogy rá kell kérdeznünk, rá kell világítanunk a bennünket körülbelül nyilvános titkokra, struktúrálni kell azokat, érthető formában kell közvetíteni a közvetünk számára, és akár a civil, akár pedig a tudományos szféra számára, megállap kockáztatom a civil tudományos szféra számára, ez egy feladat és hivatás is lehet. Akkor a következőkben néhány szót szólni konkrétan a projektről és a kutatásról. A kutatás időtartama 2009. április és november időtartamban töröli fel. Ezzel az idő alatt gyűjtöttük össze azokat a legfontosabb jogszabályokat és struktúrákat, a legfontosabb jogszabályokat, amelyeket a tanulmányban olvashatnak. A hagyományos energiahordozó atomenergia, távfő és villamosenergia témakörétől elé fel. És még egy megállapítást lehetünk, talán itt az egyetem falai között Marx szobrához közel ez nem lehet olyan helytelen megállapítás, hogy a mennyiség és minőségnek az összefüggés és egymásról átcsapására szeretnénk utalni. Azt mondhatjuk, hogy a minőséget tekintve szintén rosszul állunk, hiszen a kormányrendeletek egyértelműen dominálják a területet, és törvénnyel nem találkozunk a megújulós témakört illetően. A harmadik fontos témakört, hogyha vizsgáljuk a diszfunkcióknak a témakörét. Itt három típusú diszfunkciós területet tudtunk elkülöníteni. Azért volt fontos ezt a három típusú diszfunkciót meghatározni, mert kellett a kutatásra egy olyan átfogó munkadefiníció, ha úgy tetszik, amellyel könnyen lehet dolgozni, és több szempont is lehet érvényesíteni. Az első a normatív diszfunkcióknak a kérdésköre. Itt alapvetően azokat a hiátusokat, hiányosságokat foglaltuk össze, amely a hatályos, a jelenleg érvényben lévő joganyaggal szemben vethető fel. Az elméleti diszfunkcióknak a kérdésköre egy kicsit érdekesebb, ez inkább jövőbeli szabályozásnak az irányát és hatását kívánja előrevetíteni, és esetleg tanácsokat vagy ébresztő jellegű kritikát mondani. És gyakorlatilag diszfunkció pedig szintén a hatályos, ugyanakkor érvényesülő joghoz kapcsolódik, és ennek a kritikáját, ennek a látletét veszi le. Alapvetően ez a három szemlélet jellemző a diszfunkciós részre, és ennek a három szemléletnek az összekapcsolódása és egymásra vetítése jellemző, és ez a három típusú diszfunkció szint összekapcsolódik az egyes megállapításoknál. Hogy melyek ezek? Az első és legfontosabb a stratégiai tervezés, ha úgy tetszik, policy gyártás
területén történő és meglevő inkoherenciák és a dokumentumokban lévő inkoherenciák. Itt nagyon jelentős területtel állunk szemben. Azt mondhatjuk, hogy már a policy gyártás első pillanatától kezdve elveszett, vagy pedig éppenséggel megnyerhető az a legitimációs háttér vagy bázis, amely magára az egész jogalkotási folyamatra, ha úgy tetszik, rányomatja a bélyegét, kiterjeszteti a hatását. Tehát az Magyarországon enyhén szólva ez hiányos, és éppen ezért két fő területet különítettünk el itt. Az első és legfontosabb a részvétel, az átláthatóság és a háttérelemzésnek a hiánya. Azt mondhatjuk, hogy az államigazgatás ennyi szóval is vak, illetve inkompetens a különböző szakmai típusú érvelésre, nem képes a stakeholder szempontokat önmagába becsatornázni, talán nem is óhajtja ezt. Ugye ez döntően két okra vezethető vissza. Egyrészt a már kihaló jogalkotási törvényünknek a helytelen szabályozása, másrészt pedig ugye ennek a kultúrának, általában is ennek a kultúrának a hiánya. A másik fontos témakör a stratégiai dokumentumok hiánya és a meglevők, a már meglevők inkoherenciája. Erre Ada is utalt az előadásában. Itt a tanulmányunk az energetikai cselekvési tervvel és a hiányzó nemzeti éghajlatváltozási programmal foglalkozik elsősorban. A második fontos terület a jogalkotás és jogalkalmazással kapcsolatos problémaköröknek a világban. Itt az első két témakörrel, a hangsúlyáltalódásokkal és a szabályozási témakörök zavaraival már részletesen foglalkoztunk a leíró részben.